Mi megmondom őszintén, hogy bele se gondoltam, hogy az utolsó meccsünk jön, csak amikor a Tamás itt bemondta. Hát furcsa lesz itt hagyni ezt a helyet is, de már hozzászoktunk a költözéshez, és alig várjuk, hogy elfoglaljuk az új helyünket. Nagyon-nagyon jól éreztük magunkat itt ebbe az egy évbe. Nagyon-nagyon kedves és nagyon segítőkészek voltak az itteniek, ezúton is köszönjük nekik. Maga a helyjel is nagyon-nagyon jól megbarátkoztunk és belaktuk. De hát nyilván ez egy kellemes gond, hogy egy ilyen gyönyörű szép arénába kell átmennünk. Idézőjelben mondom, a kellett természetesen. Hát maga a mérkőzés nem volt könnyű. Tehát az, hogy ennyi gól lett közte, elég sok gonddal küzdünk. Sok a sérültünk, sok a betegünk. Ma is egy 16 éves játékos volt itt jobb szélen, akinek még hát gyakorlatilag még az öltöző szaga is új a felnőtt csapatba, de azt gondolom, hogy nem való szégyen, de a többiek se. Ebből látszik igazából, hogy milyen egységes csapat vagyunk, hogy amikor gond van, baj van, akkor is mindenki összeszedi magát, és nem azon siránkozik, hogy egy nincs, vagy kettő, vagy három, vagy négy, hanem mindenki annyival többet tesz hozzá, hogy a hiányzókat pótolni tudjuk. Egy kicsit erősebbé tett minket az, hogy ugye kevesen vagyunk, és itt már nem elég 100%-ot adni, muszáj már 110-120%-ot, pontosan azért, mert kevesen vagyunk, és pótolnunk kell a hiányzókat. De egy futós, küzdős mérkőzés volt. Nekem sokkal könnyebb úgy lenni, hogyha zárást adnak a többiek, és utána tovább tudjuk játszani, hogyha mégis kilépnének rám, akkor ott lesznek szabadon. Igen, ez nekem nagyon fekszik ez a figura. Thank you.